Jó estét, Marci! Te vagy a kis elkendőzött szádeli? Lássuk, mi van a kendő alatt. Hoppá! Egy teljes Marci van ott. Teljes hason Marci, aki mellúszás tempókat végez, így nagy hason létében. Igen. És mit üzen ez a nagy domás? Valamit csak üzen? Marci. Üzeni, hogy van egy új foga, és hogy a másik is már majdnem kint van, és iszonyú tépéseket fog majd ezzel tudni csinálni. Bármilyen ételbe. Ugye? Ezt mondhatjuk, kijelenthetjük. Nos jó, hát akkor a mai estén a tettek beszélnek. Marci nem sokára megy a kádba úszni. Ugye? Jól van. Jó éjszakát!